2019. február 22-én és 23-án 10. alkalommal került megrendezésre a Vas Albert felolvasó maraton Encs városában. A Vas Albert felolvasó maraton egy 25 órás Kárpát-medence szerte rendezett esemény, melyen Vas Albert erdélyi magyar író költő munkásságát mutatják be. Ha egyenlővé teszik is a földet, nemzedékek őrváltásai nőnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövérelmelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőmíves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, és én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag, kezet nyújtunk egymásnak és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak is, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok és imádkozzatok. Valahol fönn, a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, és a víz szalad. És csak a kő marad, a kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasszák már az égben fönn a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, s ki mind vetett, azonképpen arat, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Üresen járna, és ha az a ház már nem vár haza téged, mikor már üresen kopognak a léptek, amikor a nyárfa sem súgja, hogy várnak, akkor is majd vissza, hazavissza vágyod. Amíg azt a kaput sarkig tárják érted, amíg nem kopognak üresen a léptek, csak addig menj haza, amíg hazavárnak, amíg bálára borulhatsz az édesanyádnak. Szeretet. Szeretném a szívemre ölelni az embereket. Szeretni azt is, aki nem szeret. Felettetni, ami fáj, gyógyítani a sebeket. Letörölni az arcokról a könnyeket. Én csupán egy egyszerű ember vagyok, kevés, amit másokért tenni tudok. De fáj a lelkem, vérzik a szívem, hozzád fohászkodom, édes Istenem. Töröld le az arcokról a könnyeket, enyítsd a fájdalmat, gyógyítsd a sebeket. Adj erőt, hitet és szeretetet, hogy boldogabbak legyenek az emberek. Add, hogy az ember végre felébredjen, embertársaival szeretetben éljen. Ne legyen a szívében harag gyűlölet, hogy Newton dicsérje a te szent nevedet. Ima a hazáért. Én Uram, Istenem, vigyázz rá. Ne hagyd elveszni a hazát. A szeretet fénye ég bennünk, míg élünk, hiszünk és reméljünk. Nem is tudta volna másnak látni. A fehér a szép. Mi lenne, ha Marosz gondolta, hogy beleszerettem? Ha csak addig tart, ameddig itt vagyok, az is egyéb. Én is kitehetek egy táblát a szoba ajtajára, hogy gyere vissza 2 óra múlva. Egy is elég lenne, de gondoltam, hogy bosszúból 2 ír rá. Persze a lánynak ez pont nem volt elég, és biztosítékokat kért, hogy örökre együtt maradnak. A férfi ígéretet tett, hogy házasság, gyerekek és polgári élet. Akkor már elvégezte az egyetemet. Elkezdett egy német gyárban dolgozni, egyelőre, mintha csak szakmai gyakorlatot akarna szerezni. De akkor már tudta, nem megy vissza újjáépíteni a Magyarországot. 6 év telt el, és lehetősége kínálkozott, hogy hazalátogasson.
A német lánynak csorgott a könnye, mikor a repülőtérre kísérte. Ugye nem maradsz otthon? Nem, mondta a férfi. Tudod, hogy nem. Nem tudom, mondta a német lány. Csak azt lehet tudni, hogy úgy van, ami már megtörtént. Ami még nem történt meg, az bárhogy lehet. De ez nem lesz bárhogy, mondta a férfi. Bár ő is úgy gondolta, hogy ez most lehet bárhogy. Közép-Vietnámban volt a falu, ahol felnőtt. A magyar ember nemzeti öntudata az a bizonyos szellemi gyökér, ami a múltból táplálkozva kijelöli az ember helyét, gazdagítja mindannyiunk lelkét, s akárcsak egy szellemi mentőev gondoskodik arról, hogy el ne merüljünk a népek tengerében. Lelkünk mélyébe beültetett vallás, mely az Istenbe s önmagunkba vetett hiten alapszik, s csak, mint magyarok teljesíthetjük hivatásunkat, melyre rendeltettünk. Egyedül a magyarság tudat teszi magyarrá a magyart, s nemzetté a magyarul beszélő népet. Ezzel a gyönyörű Vas Albert idézettel került sor február 23-án szombat délelőtt a gyermeksorok megnyitójára, ahol sok gyermekkel, kisiskolással, felső tagozatos tanulóval, óvodásokkal, szüleikkel, testvéreikkel, nagyszülőkkel együtt tisztelekhettek a jelenlévők Vas Albert szellemisége előtt. Az Adi évforduló kapcsán Adi Endre munkásságába is betekintést nyerhettek a résztvevők, továbbá Cseh Károly, Arany János és Lázár Ervin művei varázsolták még színesebbé az eseményt. Valahol a Tiszáron érted gazda, pár barátom, s Péter Anna tőszomszédja, Lóducsról erővít példa. Péter és Pály, tudjuk, nyárban összeférnek a naptárban. Könnyű nekik ott szerényen megárulni egy jégényen. Hanem, ami Péter Pálunk háza körül más talál. Zene bonál, örök patva, majd felfordítják az utat. Rossz szomszédság török átok, s ők nem igen jó barátok. Ha bárki menje füstöt, Péter attól mindjárt tüszköl. Ellenben a Péter tyúkja, ha kapargál, a szegény pár háza falát majd kintja. Ebből aztán lesz hadd-elhad, mely a kert alá is állhat. Ez sem enged, az se hagyd, mely a kert alá is elhad. És a két ház kicsine nagyja összehorgolnak keményen, mint a kutyájunk a sövényen. Innen és túl összeugat, s eszünk mérgébe a lyukat. De hogy a dologra térjek, emlékezet óta állott egy magas diófa. Dísze ül a párt kertjének, a szomszédban nyúlt az ága, melyet Péter kocsmába. Azt mondják ott neki az emberek. Te, Jankó, tudod-e, hogy a te feleséged egy olyan plegykás asszony, hogy a környéken nincs olyan? Azt mondja erre, Jankó. Hát ide figyeljtek, emberek, csak az én feleségem egy idő plegykás, a tietek nem? Nem, bizony. Úgy megpártolta minden ember a feleségét, mint annak a rendje. No, Jankó azt mondja. Hát ide figyeljtek, emberek, én egy nap alatt be fogom bizonyítani nektek, hogy az egész falu asszonya egyforma plegykás. Szeretnénk mi azt látni. Fogadjunk egy liter borba. Hát úgy is lett. Fogadtak egy liter borba, hogy Jankó holnap estére bebizonyítja, hogy az egész falu asszonya plegykás.